Pálinkás jó reggelt kívánok mindenkinek! A mai napon úgy gondoltam, hogy egy érdekesebb videó lesz. Elkísérhettek engemet munkába. Reggel fél 6-kor szoktam ébredni, egy kis edzés, és utána készülődünk a munkába. Fél 8-ra kell érkezzünk meg, és egészen 5 óráig dolgozunk. És ilyen a reggel itten ebben az órában. Nagyjából 500 méteres kis séta az autóig, mivel hogy egy olyan utcában lakom jelenleg, amely elsősorban egyirányú, és parkolok itt a belvárosban, ezek így néznek nagyjából ki. Persze vannak ezen kívül nagyobb parkolók is, most attól függ az embernek hol van szerencséje, fizetősek amúgy, bizonyos órától bizonyos óráig, éjjelre ingyenesek. És ha jól emlékszem, igen, vasárnap megint ingyenes, a szombati napon teljesen kell fizetni. Hát ez van, ez Franciaország. Amúgy szerintem már nálunk is nagyjából így működik az egész. Persze azoknál, akiknek nincsen saját parkolójuk. Mégis érkeztem a parkolóba. Na, haladjunk tovább. Innen körülbelül 15 perc, ameddig megérkezem a munkahelyre. Viszonylag üresek az utcák egyelőre, elég korán van, 7 óra múlt el. Úgyhogy, ahogy látjátok, most indul egy része az embereknek a munkába. Itt haladunk befelé, ilyen szép kapukon megyünk keresztül, mint a huligán csapatok. Kártya, és bent is vagyunk. És akkor innen kezdődik a munkanap.
Jó, ez mehet, nem?
Na, ilyen egy munkanapom. Itt van mögöttem az épület, amiben majd fogunk dolgozni az elkövetkezőkben. Remélem érdekesnek találtátok a videót. Ez csak egy kis része annak, ami itten történik a padlóburkolásban, meleg padlóburkolásban. Ilyen egy kórház, így fog kinézni, ahogy láttátok nagyjából. Elég sok ember jön be még utánunk, sok csapat, aki még dolgozik, a festők, ahogy látjátok fent, még majdnem nincsen semmi készen, úgyhogy a tisztaság az mindig a következő csapatra marad. A legrosszabb esetben, vagyis a legtöbb esetben ránk szokott maradni, akik a padlóval foglalkozunk, mi rendet kell csináljunk itten. Legalábbis ki kell jól takarítsuk a szobát, mert mindenki itt hagyja a sittet. Itt hagyják az elektromos kábel darabkákat, a festők, ahogy csiszolnak, a port itt hagyják. Na mindegy, ez a munkánk, ezt csinálom itten.